Sziasztok, csoda szép reggelt kívánok! Ez itt a Zsoltán Zsolt Spirit péntek reggeli magvas kiadások, magvas gondolatok sorozatnak a következő aktuális része. Jó reggelt! Kicsit igazítok a kamerám. Nagyszerű. Szia, Vesi! Ma tenyertél, te voltál az első, akit nekem földobott a fészt. Tudom, hogy egyre többen vagy többen, szépen összegyűjtöket bennünket a közösségi felület. Olyan, hogy együtt kávézni reggelente, nem? Hogyha később nézed, mutka egy ismerősöm rám írt, hogy te ezeket este néztem, de milyen minden alkalommal olyan jó ízűen ittál kávét, az alig bírtam magammal, hogy este ne főzzek egy óra kávét. Ez egy veszélyes dolog. Na, látta, sokan összegyűltünk. Köszi Kata a sok kávécsészét. Nyugodtan nyomkod, ahogy kell. Elérkeztünk egy óriási rész befejezéséhez. Vártam is, meg nem is ezt a részt. Egyrészt nagyon élveztem végigvinni veletek ezt a sorozatot, az elkötelezettség sorozatot. Ez a 11. rész, tehát közel 3 hónapon keresztül minden egyes pénteken valamilyen oldalát megközelítettük annak az elvont, és ugyanakkor gyakorlatilag sokanak, hogy elkötelezettség. Mit is jelent az elkötelezettség? Tudom majd javasolni, hogy akár visszamenőleg is nézd meg ezeket. Én nagyon szeretem a sorozatokat. Mielőtt így befejeznénk és megcsinálunk az összefoglalót, egy gondolatot engedjetek meg. Tényleg szeretem a sorozatokat. Azt is szeretem, hogy hétről héten megnézem. Jó pár sorozatom megvan visszamenőleg is. Imádom belevetni magam az ismerős gondolatokba. És nagyon bírom ma, hogy nyilván egy jó sorozatnál, hogy kialakulnak a karakterek, kibontakoznak a szerepkörök. Egyszer megkérdezték Sir Anthony Hopkins-t, hogy miért vállal a sorozatban is szerepet a világ egyik legjobban befutott színésze. Én nagyon bírom, ahogy ő játszik. És pont a Westworld nevezető sorozatnál, ez egy sci-fi sorozatnál kérdezték, ahol az egyik fő karaktert ő személyesíti meg, és hát egy több évadon keresztül. És azt mondta, hogy azért szereti nagyon, mert van ideje és tere kibontani a karaktert. Úgy fel tudja építeni. Úgyhogy ebben a 10 részben, ami eddig volt, és ugye ez a 11. elég jól kibontottuk az elkötelezettség különböző részeit. Légy szíves, nyom nekem egy egyest, hogyha az elmúlt 10 hétben legalább egy olyan gondolatot hallottál, amit úgy nagyon megragadott, tehát amire úgy felkaptad a fejet, hogy hú, de jó megközelítés. Ha legalább egy ilyet kaptál, nyomj egy egyes nekem. Mert én megmutatom, milyen szép nagy bögre kávé van. Ugye nagy sorozat, befejezéséhez nagy bögre kell. Szuper. Látod, hogy jönnek az egyesek. Oké. Nyomj egy kettes, légy szíves, hogyha ezt a jó gondolatot el is kezdted kipróbálni és betette egy gyakorlatba. Légy szíves, nyom nekem egy kettes, nagyon kíváncsi vagyok, hiszen sok témát érintettük. Amíg itt jönnek a kettesek, puskázok egyet, hogy kimaradjon valami az összefoglalóból. Ugye csoportosítanánk ezt a 10 alkalmat. Nyilván egy összefoglaló nem arra való, hogy részletesen elmondjuk még egyszer mindent, egy ilyen kis memória frissítés, hiszen még egyszer közel 3 hónapról van szó. Kezdjünk a célállítással, ugye letisztáztuk az alapokat, hogy mi az elkötelezettség alapja, mit is jelent, hogy döntéshozol, meghatároz egy aktuális irányt, A-ból B-be eljutni, ahogy kell. Látod, jönnek a kettesek, szuper. Ki az, akinek segített, nyomja nekem egy 3-ast, hogy rendet tettük, hogy mit is jelent elkötelezettnek lenni valamivel szembe. Jó, de akkor azt mondod, hogy elkötelezett, adjunk nekem egy 3-ast. Utána, amikor ezt letisztáztuk, elindult egy jó kis monstre kombó, amikor a célállítást bontottuk ki. Hát ez jó kis, gondoltam egy részben megleszünk, ebből 4 rész volt. Tehát közel egy hónapon keresztül azzal foglalkoztunk, hogy hogyan érdemes kiírni a fejünkből a célokat, csináltunk egy kihívást is, biztos emlékeztek, hogy ki hány célt és mennyi naponta ír le 10-20, ki mennyit tud olyan célt 2 héten keresztül, ami jól működik, ki meddig jutott. Itt volt, aki 50-ig, 100-ig, 200-ig, én fölvittem 500 fölé, idő kellett hozzá. Aztán beszéltünk arról, hogy a célokat hogyan tudjuk csoportosítani, tehát amit kiírunk magunkból, hogyan csoportosítjuk, hogy milyen személyes célok vannak, milyen egészséggel kapcsolatos, családdal, fejlődéssel, lelkiállapottal kapcsolatos célok vannak, milyen üzleti célok, ezekről is beszéltünk.
És utána elindult egy, hú, jönnek a hármasok, és utána elindult ebből, amikor a célokat letisztáztuk, egy óriási kaland. Nyom nekem légy szíves egy négyest, hogyha ebből a négy célállítás sorból kaptál olyan segítséget, ami tud abban segít, hogy nagyobb célokat tegyél ki, hogy egy nagyobb cél kirakásával egy más életet kezdjen akar tervezni. Én is gyorsan nyomok a négyest, mert nekem is sokat segített. Jó vastag, itt van mellettem, jó vastag célfüzeteket írtam tele. Ugye itt kezdtem ezzel kirogatni, ezt lehet egy kisebb, nagyobb vastagságok, itt vannak mellettem, annyi füzetem lett megint mind a 20-at. De nagyon klassz lett. Oké. Aztán beszéltünk a célokból való tervezéssel, jönnek a négyesek közve. A tervezés, hogy hogyan kell megtervezni egy célt. Hogyan kell ezt megoldani, hogy A-ból B-be, ugye B az ideális állapot, amit szeretnénk elérni, legyen ez az elérendő cél, és itt vagy most A-ba, és itt vagy B-be az ideális állapot, amikor ez megtörténik. Hogyan kell a lépéseket megtervezni, hogy oda juss? Ez is egy érdekes téma volt. Úgyhogy légy szíves, nyomd nekem egy ötöst, hogyha elkezdtél a tervezéssel foglalkozni. Hogyha kértél benne segítséget, konzultációt, hogy A-ból B-be hogy tudj eljutni. Na most, amíg jönnek az ötösök, a tervezés lépéseit végvettük. Hogy tesszük be ezt a gyakorlatba? Hogyan alakítunk egy napi rendet belőle? Hogyan kérünk benne segítséget? Hogyan konzultálunk? Hogyan alakítjuk egy napi rend, tehát a DMO-t? És még mindig ugyanerre a sorozattól beszélünk. Ezek voltak a tervezés lépései, és átvittük napi szintre. Hogy hogyan kéne betenni úgy napi szintre azt, hogy amikor összeraksz egy sorozatot, vagy segítséggel összeraksz egy lépéssorozatot, hogy ezt hogyan tudod betartani saját magaddal. Ez ott a DMO, ez a napi tevékenységi lista. És még mindig ugyanerről a 3 hónapról beszélünk. Ugye mennyi minden belefér egy sorozatba? Ez volt a napi szintű rész. Látod, hogy jöttek közben az ötösök. Na, utána jött a tempótartás. Hát ez egy nagyon izgalmas téma, a tempótartás. Ugye az a tapasztalat, hogy az elején mindenki nagyon belelkesül. Ugye, hú, nyomogatom számokat, így csinom ezt, csinálom azt, írom, konzultálok, beszélek, fű de jó működik, és úgy... Mutatom még egyszer egy idő után. És így eldőlsz. Elfáradunk benne. A tempótartás egy fontos dolog. Az, hogy a tempót tud tartani, az ki kell találni olyan trükköket, ami abban segít, hogy a hétköznapokban is, amikor a kezdeti lelkesedés elmúlik, akkor is formába légy. Látom az arcodat. Te is elvéreztél ezen a részen? Tudjátok, beszéltünk erről, amikor a Luffy rászáll a csipkebokor, és így és úgy kicsit úgy leereszt. És ez a, hova tűnt ez a hét? Hova tűnt ez a hónap a naptárból? Hova tűnt ez el? Most kezdtük az évet, és már március vége van. Majdnem egy negyed év eltelt. Úgyhogy légy szíves, nyom nekem egy hatost, hogy a hatos se unatkozzon a klaviatúrán. Nyom egy hatos nekem, hogyha kaptál abban segítséget, hogy ezt a tempótartást hogy tudod megoldani. Hogy figyelj arra, hogy a legfontosabb feladat, azzal kezdjük, tegyük be, feltétlenül vegyük elő, foglalkozzunk vele, ne halasszuk holnapra, készülj elő az előző napokra. Tehát amikor az előkészítésről volt szó, nyom egy hatos nekem, akinek ez segített valamit. Én is nyomok egy hatos közben. Oké. Ha, kezdünk C4-esbe kerülni. Napi szintű tervezés, tempótartás. Na, itt már elég sok visszajelzést kaptam tőletek, hogy közben már jöttek, hogy így, úgy, amúgy, ezt felhasználta a saját csoport találkozóimon, ezeket az anyagokat, hiszen a munkatársam is egyszeresen itt vette, itt voltak, itt vannak velünk péntek reggelente, és közösen agyaltunk, vasárnap este szoktam egy csoportos, szűkekő csoportos meetingünk, ott ezt beteszünk a gyakorlatba, visszautalunk, tehát egy nagyon klassz műhely munka alakult ki. És ha már a műhely munkáról van szó, csináltunk egy workshopot, amikor egy aktuális üzleti szintet megterveztünk, és betettük napi szintű gyakorlatba, hogy hogy kell ezt megtenni, hogy a lépések hogy vannak. Ez egy workshop volt. Nyomjál nekem légy szíves egy hetest, hogyha részt vettél ezen a workshopon, és hallottál benne olyan gondolatot, ami a saját üzleti előmenetedbe tud segíteni. Amikor azt végvettük, hogy egy adott célból hogyan tervezünk, hogy tesszük be egy napi gyakorlatba, és hogyan figyelünk arra, hogy ez meg is valósul. Egy ilyen 3 hónapos futamot csináltunk. Jó, nyomj egy hetest, hogyha tanultál ebből. Nagyszerű, jönnek a hetesek. És elkezdtünk a
szinte a végére, bár ez a sztorinak sosincs vége, csak folytatódik, és a vége nem más, mint az egyensúly megtartása. Ez az egyik legnagyobb erőssége, hogy ezt ki tudnálod alakulni, és ez a leginkább fejlesztendő terület, hogy az egyensúly meg tudjon maradni. Hogy annyi mindent kell csinálni egy nap, de annyi mindenre kell vagy kellene figyelnünk, hogy a csurába tudunk egyensúlyban maradni. Az egyensúly megtartásnál beszéltünk három részről, a fizikális, a mentális és az érzelmi, lelki egyensúly tartásáról. A fizikás oldalról beszélgettünk a testmozgásról, az elég alvásról, az elég vízivásról, beszéltünk a megfelelő kiegészítők használatáról, a megfelelő vitaminok, ásványok használatáról, vajon honnét szerezzük be. Tehát beszéltünk ezekről a témákról, beszéltünk arról, hogy milyen fontos, hogy egy támogató közösség részeként a folyamatos érzelmi-lelki támogatást kapjál, beszéltünk a tanulásról, a puzzlókról, beszéltünk az egyensúly kialakítása és megtartásáról. Rendkívül fontos. Lassan vége ennek a sorozatnak, de ez nem azt jelenti, hogy innentől ezeken nem kell foglalkozni. Légy szíves, építsd be a napi gyakorlatba. Ha így összegezném az egészet, ugye mondtam az elején, hogy vártam is, meg nem is a zárását, vártam, hogy zárjunk egy ciklust, és annyira nem vártam, mert úgy beszélnék még róla. De annyi jó téma van még. Szóval, hogy ránézel erre az elmúlt három hónapra, légy szíves, csinálj magadba egy ilyen kis kiértékelést. Tudjátok, nagyon szeretem a Plan, Do, Review, a terves, csináld, értékeld ki folyamatot. Légy szíves, nézd erre a folyamatra. Mi az, amit az elmúlt három hónapban... Kapom a nyolcas, köszi Kata. Jönnek a nyolcasok. Igen, közben úgy érezted, hogy az egyensúlyt sikerült kialakítani, elkezdte foglalkozni, nyomj egy nyolcas, nehogy kimaradjon. Köszi. Tehát, ránézd erre a folyamatra és értékeld ki. Értékeld ki azt a részt, hogy mit tanultál meg belőle, mi az, ami új gondolat volt, új gondolatok. Alkalmanként nézz bele nyugodtan. Tudom, rendkívül sok értékes előadás van fent a Spiriten, hát több mint 5 éve megy, persze, hogy van benne egy csomó. De nézz bele, hogy mit tudsz ebből tanulni, mit tudsz elővenni. És ez olyan, amikor újra nézel egy sorozatot, hidd el, hogy olyanban a videóban másról azt meglátni. Összesítve ez a 11, ezzel együtt 11 előadás, egy durván 2 órás anyag. Az úgy egyszerre nem semmi. De részeként kívülve mindig van benne olyan rész. Javaslom, hogy vedd elő újra és újra, és gyere velem a következőkre is. Nagy örülök, hogy velem tartottál az elkötelezettség sorozaton. Egy kiváló sorozat volt, imádtam veletek végigvinni az egészet. Közösen fejlődtünk, tanultunk egymástól, tényleg nagyon klassz volt. Úgyhogy csak azért, hogy nehogy kimaradjon, nyomj egy 9-est, ha, még nem mondom mire, nyomj egy 9-est, ha várod már a következő sorozatot. Én nagyon várom. A következő sorozat jövő héten indul április 1-én. Fú, együtt köszönjük, jó, bolondozunk egy jót reggel. Április 1-én indul a következő sorozat, a pénteki sorozat. Ez pedig nem más, ez egy Nahu 999, ez pedig nem más, előre spoilerezve, mint a self-made person, azaz az önerőből sikeres személyiség, és ennek a kialakítása. Na, ha valamit ívánni fogtok, azt is nagyon fogjátok. Jövő héten pénteken indulunk, ez is egy sok részes sorozat lesz, hogy kell önerőből sikeressé válni. Nagyon sok témáról fogunk beszélni, ez lesz jövő hét pénteken. Addig is, hogy legyen mivel hétvégén foglalkozni, írj nyugodtan új célokat, vedd elő a régieket, értékeld ki ezt a hétvégét, és jövő héten pénteken folytatjuk egy új sorozattal. Holnap természetesen programajánló, hétfőn az 5 perccel okosabban, szerdán egy jó kis interjú meséjékkel, és péntekre indul az új sorozat, és április 2-án, hú, látom valakinek születésnapja lesz, akkor de jó lesz. Április 2-án pedig egy start találkozón, a tavaszi szél start találkozón, mindezeket a jó sztorikat fogjuk folytatni, illetve, hogyha részt veszel rajta, még workshopolok is egyet veled, tavaszi praktikák címmel. Addig is csodálatos hétvégét kívánok, elkötelezettséggel teli, nagyon klassz évet. Sziasztok!